Ebben a mai videóban itt lesz a 99 napot fogunk túlélni az erdőben, és itt lesz velem az a lövétei barátom, és úgy fogunk túlélni 99 napot. Ő is videózik. Na, sziasztok, srácok! Én Ansel vagyok, és ebben a mai videóban itt van az egyik barátom is, magyarországi barátom. Nekem meg ugye az erdélyi barátom. Igen. Ő is videózik. És az a helyzet, hogy már egyszer a videót elkezdtük, csak az erdélyi barátomat, hogy is mondjam, kidobta. Hát nem volt internetem, és kidobott a játék, pedig szerezett Vencus szerzett egy tök jó felszét. Bejött Robloxon. Bejétekből, nem tudom, szerintem nem lesz értelme, nem se fog visszafrendelni. Lehet, hogy visszafrendelem. De, csak akkor lehet, hogy tudtok menni. Igen, mert már profi vagyok, lámpás vagyok, csak megvettem a lámpás részemet, csak... Mondjuk, mikor nem tudom neked csinálni a címet? Nem. Nem tudom, hogy kell. Én laggolok. Na végre. Amúgy csinálok egy tárolót gyorsan. Egy fatárolót. Ketten jól fogunk haladni. Jó volt, amikor 3-an voltunk, nagyon gyorsan haladtunk. Amikor tök sokan voltunk. De kívül kell rakni azt. És kell nekünk majd lámpa, csak ugye nekem nincs végtelen lámpám, mint Szilárdnak. Be kell vinni maxra azt, és akkor jöhet az új kör. Hát egyből este, meg vagyok őrülve. Ugye nem dobott ki? Nem. Nem. No, szedem amúgy a fát. Megeszem a... Remélem nektek ezt a videóban nem látom. Nekem szerintem a videóval légy szíves, nem laggol. Ott a szörnyetek. De az első éjszakán még nem jön. De ott van, ott a szörny. Igen, de még nem. Írjátok meg kommentben, hogy az első éjszakán, ha este a tűz kioltódik, akkor már támad? Ha jól tudom, nem, mert én már eloltódott nekem egyszer a tűz, és amikor még nem videóztam, akkor még egyszer eloltódott már a tűz, és az történt, hogy tudjátok mi, hogy rám támadt az a kis nyavaja csuda mindenit. Nem futok gyorsan. Drágas farkas. Gyorsan mindent is belerakok ebbe. Én összeszedem. Gyereket, azt jó lenne megszerezni. Azt amúgy igen, azt második nap muszáj megszerezzük. De jó kilet. Szerintem nagyon laggolok. Úgy laggolok, hogy... No, ahhoz várjál? Jaj, de buta vagyok. Az, hogy 5 csavart kellett volna szereznünk, én meg... Jó, akkor fejlesztem a crafting table-t. Ja, ahhoz kell csavar. Akkor térképet csinálok. És vagyok. Ki fog aludni? De lassan minden. Oké, megcsináltam. De lassan ki fog aludni a tűz.
az a kis házba, ami van láda, az, ha van benne valamilyen fegyver, shotgun és revolver, az csak az enyém. Ott van. Jó. Itt van egy chest. Eludas farkasnak a falvágak, úgyis meg. Van egy ötletem. Kéne majd fát vágnunk, mert mindjárt eláll a tűz. Úgyhogy Akkor mit támad rád, mikor kialudt a tűz? ez a szörny. Az a ősz. Aha. Én igen, Hát akkor bajba vagyunk. viccelk, ez az jó. De jó, szerzel egy másodikas fejszét, akkor tudod, ez a második féle fejszét, az nekem add. Nekem nem tetszik ez a... Ebben vasat kapok. Miért? Már van egy rakás vasam. Már szintén. Gyere, mert a vas az kell, tudod, a fához, tudod, ahova el tudjuk rakni. Még mennyi idő film? Hát anyukám kérdezte, hogy még mennyi idő van a videózásból. Még. Hát 6 perc. Hát még egy... Mondjuk olyan 4 perc. Még 4 perc! 4 perc! Amúgy is 10 percnél többet nem tudok Tényleg le kell videózni már. fektessem őket, nem fognak el aludni, megint a Csabót kínlódok. Nekem... Állunk már, akkor szedjük. Amúgy álljunk már meg egy Második percre. éjszakán is támadnak amúgy. Persze, hogy támadnak. Hogy Tudod, hogy támad. az össz támad a második éjszakán? Igen. Hát minden éjszakán támad. Az első éjszakán nem. Jó, az első éjszakán nem, de a másodikon igen. Ajaj. Állják. Mindjárt meghalok. Majdnem meghaltam. Úgy nem haltam meg, csak vicceltem. Hozd már a csavarodat. A csavart daráld le. 2 csavar. Hány csavar kell ahhoz? 5 csavar. 5 csavar az meg lesz? Már mégis 4. Nem már. Kell még egy csavart szerezzünk. De jó, te az előbb szállítón voltál. Na akkor, mi lesz a küldetés? Nekem az lesz a küldetés, hogy meg fogom csinálni ezt a farönkös cuccot. Szerintem nem fog annyira izélni, hogy nem fog támadni. Na, most hol van? Xboxon már mentem egyik barátommal ebbe az erdőbe. Este kint voltam, és nem támadtam. Én is egyszer egyedül, és ott álltam mellette, piros volt a szem, és nem akart megölni. Bunny fut. Jön akkor a... Bunny fut, azt nekem kell, mert jön az ember, tudod, jön az ember, azt tudod frissíteni a fejszédet, az nekem jó lesz. Na, abban nagy outpostban voltunk. Ja nem, az nem most volt. Én elmegyek egy nagy outpost féleségbe. Nem értem, az olyan 3 nap mellé miért dob egy X-et. Lámpa. Srácok, ugye, hogy az mindenképp fog kell lenni a lámpa? Azt a szörnyet azzal el tudjuk ijeszteni. Fú, bro! Összemondok minden angol szót, azt megőrültek. Aki látja a videót, az iratkozzon fel és lájkoljon. Igen, amúgy ezt is a felejtsétek el, srácok. Hát,
Jó, meg lesz az a kis cucc. Gyere az outposthoz, ott lesz lámpád. Tehát már mindjárt vége lesz a videónak. Jó, de vegyél el. Mit szóltok, srácok, hogyha megpróbálok valahogy regisztrálni, és ha sikerül, akkor megpróbáljuk kivinni a játékot. Figyeljetek, valamikor... Második, harmadik napnál még csak van. Figyeljetek. Szerintem várjatok, srácok. Lesz egy olyan este, amikor... Szerintem most leteszem. Sziasztok! Várja, én még elmondok nekik valamit, és akkor kilépek én is. Na, srácok, lesz egy olyan este, amikor fogjuk magunkat, és éjszaka fogjuk megcsinálni a videót. Ez nem jó ötlet, haver? Várjál, te nem teszed le a videóra? Na. Így, mondom.